A VOB következő előadója, az egyik kedvencem, Rozsos István professzor érsebész volt. Egyszerűen nem tudok elfogulatlanul beszélni róla, az ő előadása, a humora összehasonlíthatatlan bármivel is. Képzeljétek el, hogy motoron, bukósisakban érkezett meg az előadásra, és azzal kezdte az előadását, hogy megkérdezte a tömegtől, hogy mikor tesszük fel a bukósisakot. Felhívta a figyelmünket arra, hogy a bukósisakot sem akkor tesszük fel, amikor már bevertük a fejünket, hanem azért tesszük fel, hogy ne verjük be a fejünket. És itt volt egy olyan mondata, hogy a Bémer készülék az egészségnek a bukósisakja. És hogy miért mondhatta ezt? Ugye a Bémerről beszélünk mindig, a Bémer csodálatos, a Bémer egy fantasztikus eszköz, azonban nem csodatevő. Ebben az eset tanulmányában, vagy illetve előadásában a professzor arról beszélt, hogy a krónikus sebek kezelésének a költségei hogyan tevődnek össze a kötszerekből, a különböző terápiás módszerekből, illetve a Bémer hatására, és hogy melyik az olcsóbb. Itt felhívta a figyelmet arra, hogy mindenképpen a megelőzés lenne a leggazdaságosabb, hiszen hogyha már meg tudjuk előzni a problémát, akkor később sokkal kevesebb költséggel kell számolnunk. Ezek a problémák, itt a lábszárfekéről volt szó, ami most már népbetegség, és ugye, hogyha valakinek fekélyes problémája van, akkor az nem csak az egyénnek a problémája, hanem a családjának is rendkívül sok problémát okozhat, nem csak anyagiakban, de lelkiekben is. Máshogy kell már tervezni a programokat, nem mehet már ugye a nedvedző sérülésekkel, vagy a sebbel például nyáron strandra, tehát az egész életeket át kell formálni. Sok tényezőnek kell ahhoz egy időben és elégséges mértékben jelen lennie ahhoz, hogy a gyógyulási folyamat beindulhasson, ugyanis, hogyha a keringésünk nem megfelelő, akkor a sebgyógyulás sem lesz olyan, amilyennek szeretnénk, a szövetek vegetálhatnak, illetve el is halhatnak. Rengeteg fotóval bizonyították már azt, meg a Bémer csapatán belül is több orvostól is láttuk tapasztalatokban, hogy milyen csúnya fekélyek tudtak gyógyulni. Azonban a professzor is azt mondja, hogy ez nem elég. Ezt úgy kell elképzelni, hogy például mesélt egy történetet, hogy pár évvel ezelőtt Nápolynak az utcáin, Nápolyban a szemétszállítók, a kukások sztrájkba kezdtek, és hát néhány nap múlva élhetetlen volt a város a szemét miatt. És akkor ugye itt elmesélte azt, hogy a salakanyagoknak az elszállítása is ugyanilyen fontos. Mert hogyha például egy buszra akarunk felszállni, ami tele van, akkor arra addig nem tudunk, amíg le nem szállnak, tehát amíg a salakanyag onnan el nem távozik, nem jó a keringésünk, addig azt sem tudja elszállítani. Mesélt még nekünk arról, hogy a Bémer megfigyelések alapján bizonyítottan felgyorsítja ugye a regenerációt, a gyógyulási időt, akár a felére tudja csökkenteni. Azonban vannak olyan esetek, amikor visszafordíthatatlan egy állapot, ezekben viszont már nem várhatjuk el a Bémertől, hogy segítséget nyújtson. Ilyenkor általában műtéttel kezdik, és akkor utána lehet a Bémer terápiát használni. Fontos még azt is, hogy megelőzésre kellene a legfontosabban alkalmazni cukorbetegségben, tehát sokkal gazdaságosabban jönnénk ki, hogyha már megelőzésként alkalmaznánk, cukorbetegeknek fel kellene, hogy írják receptre a Bémer terápiát, hiszen ezzel tudnánk megakadályozni azt, hogy később egy kis sérülésből is, ugye mivel nehezebben gyógyulnak a sebeik, nagyobb probléma alakuljon ki. Tehát minél előbb kellene alkalmazni, ugyanis elmondta, hogy és ez sem csak a Bémer, tehát hogyha már kialakul egy kisebb fekély a lábunkon, nem elég csak a Bémer terápia, mellé, amit mi is gyakran mondunk, hogy a táplálkozás rendkívül meghatározó, hiszen azáltal, hogyha a keringésünk javítva is lesz, de ha nem viszek be megfelelő minőségi tápanyagot, ami bizonyított, hogy minőségi éhezésben élnek az emberek többségei, tehát ahogy ő is említette, zsíros kenyéren simán elvannak, tehát nem jutatják be az ásványanyagokat, vitaminokat, akkor a gyógyulásnak a folyamata sem lesz olyan. Mellette az intelligens kötszerek használata, a kompressziós harisnyáknak, a sebeknek a fertőtlenítését meg kell tanulni, a kezelését, hogy ezt hogyan kell elvégezni. Tehát a Bémer az igazából az egészségünknek a bukósisakja. És hogy hiába olcsóbb a Bémer terápia mellett meggyógyítani egy sebet, a megelőzés mindig olcsóbb lesz. Az lenne a lényeg, hogy ne jussunk el odáig, hogy ez a seb kialakuljon. Tudják ezt a terápiát támogatni még gyógyszerekkel, injekcióval, műtéttel, és akkor, hogyha nagy baj van, akkor már ugye ezeket alkalmazzák. És felhívta még a figyelmünket arra viccesen, hogy milyen fontos az, hogyha egy ilyen előadásra elmegyünk, és meghallgatjuk ezeket az orvosokat, esettanulmányokat, akkor vigyük hírét ennek, mert csak mi tudunk, akik tapasztalatokat gyűjtöttünk, illetve hallhattunk orvosainktól, mi tudjuk ezt továbbadni másoknak, és azt mondta, hogy még az ellenségeinknek is mondjuk el. Valamint volt még egy történet a lábgörcsről, hogyha valakinek éjszaka fel kellett tennünk a kezünket, hogyha valakinek volt már
lábgörcse éjszaka folyamán, és akkor itt is elmesélte azt, hogy ilyenkor ugye több salakanyag van az izomzat környezetében, mint amennyi egészséges, és az elszállítás van akadályoztatva. A legfontosabb mondandója az volt, hogy ha a műtétre van szükség, akkor először a műtétet kell elvégezni, és akkor utána jöhet a Bémer terápia. Láttunk már nagyon sok sebet az évek folyamán, amik gyönyörűen elgyógyultak. Gyakran van az, hogy megijednek az ügyfelek, akik kibérelik mondjuk a készüléket egy ilyen esetben, mert először általában belobbantja és elkezdi váladékoztatni, csúnyább lesz a seb, meg a fájdalom is nagyobb lehet, viszont azt tapasztaljuk, hogy míg más terápiáknál ugye a sérülésnél fentről kezdi felépíteni, vagy bezárni a sebet, a Bémer az mindig alulról dolgozik, tehát alulról kifelé fogja tolni az oda nem illő anyagokat, és akkor úgy gyógyítja be a felszínt. A következőben pedig a fogászatban alkalmazásról fogok nektek mesélni, hogy hogyan alkalmazzák fogorvosaink a Bémer terápiát. Sziasztok!